Melyik a legjobb szak az egyetemen, és melyik a legrosszabb? Szakok. Fizika. Figyelj, melyik szak az, amire semmiképp nem mentél volna? Gépészmérnök. Miért? Mert a 3x3-at még össze tudom szorozni, de bármi más mondtál volna, arra a válaszom 2/3 lett volna. Nem tudom, én nagyon reálbeállítottságú vagyok, tehát én olyan irányba is fogok tovább menni. Én az ilyen, hogy is mondjam, BGS, büfé szakokat, azokat nem támogatom. Reális. Hát szerintem nekem a tanári most így főleg, hát most a jelenlegi helyzet miatt itthon, így nem hiszem, hogy gyerekekkel nagyon tudnék mit kezdeni. Hát most, hogyha valaki egyetemre szeretne menni, akkor az valóban menjen egyetemre is. Én mondjuk a pénzügyet választanám, ha lehetne választani. Manapság a világ az másról nem szól, a pénzről és a nőkről. Gépészek amúgy rossz arcok? Nem, egyáltalán nem. Nekem van gépészmérnök a családban, és a nagypapám vele tanult. Sőt, nem szereted. De nagyon szeretem. Együtt tanultunk a matek érettségire, segített felkészülni, de a számolás meg a számok egyáltalán nem állnak közel a szívemhez, meg nem vagyok túl jó. Ha valaki ezt a részét választja, akkor azt mondom neki, hogy gratulálok. Ha nem, akkor mindenféleképpen sok sikert, és nem úgy gondoltam. De mindenféleképpen azt mondom, hogy pénzügy és a nők az a kettő dolog, ami nagyon nagy szerepet játszik manapság az emberek életében, és erre kell törekedni minden szempontból.